Sziasztok, most azt fogom bemutatni, hogy milyen országba érdemes elmenni. Először is én Olaszországra gondoltam, mert már én is jártam ott, és csodás hely. Caorléba voltam egy szállodába, és a szálloda neve Paraus Beach, és szerintem egy nagyon szuper hely. Teljesen minden megfizethető, az ételek, a szállások, a programok, minden. Vannak fagyizók, van tengerpart, mi például ott kaptunk szállást, ahol a tengerpart van. Viszont vannak éttermek, és nagyon érdemes megkóstolni a pizzát. Városnézésre is akadhat sor. Mi bementünk az ottani kicsike kis városba, és rettentő családias volt a hangulat. Kicsi kis sikátorokon mentünk keresztül, megnéztünk egy templomot, és sok más helyen is voltunk. A tengerpartért nagyon érdemes elmenni. Gyönyörű. Én sokat úsztam a jéghideg vízbe, miközben sütött a nap, és még elmentünk fagyizni is. Igazából autóval is lehet menni, nekünk 5 órába telt, így nem kell repülővel menni. Tényleg nagyon szuper, nagyon ajánlom mindenkinek, és menjetek el!